Szeretettel köszöntöm nagypénteken a Magyar Református Gyülekezet hallgatóit. Karácsony, húsvét, pünkösd, ezek mellett nagypéntek az egyik legnagyobb ünnepünk. De ilyen szomorú napot miért is ünnepeljünk? Lehet egyáltalán ünnepnek nevezni? Nagypéntek egy szomorú nap, hiszen nagypénteken győzött a rossz indulat, a gonoszság, az irigység, maga a gonosz, a sátán. Ez tényleg a reményseddelenség, a gyász napja. Úgy, ahogy a tanítványok is akkor megélték. De valóban így van? Nem. Hála Istennek nem. Ez csak a látszat. Talán így gondoljuk legtöbbször mi is az életünkben. Úgy látszik, hogy minden reménytelen, kilátástalan, rossz indulat, a gonoszság győzött. De milyen jó, hogy nem így van. Nem a gonoszé, nem a reménytelenségé az utolsó szó. Milyen jó, hogy mi már tudjuk, hogy Jézus Krisztus halála reménységet hozott nekünk. Az ő halála óta már nem a gonoszé, nem a rosszé, nem a reménytelenségé az utolsó szó. Hiszen a kereszten legyőzte a gonosz hatalmát fölöttünk. Amikor azt mondja, én Istenem, miért hagytál el engem? Nagypénteken, a kereszten, akkor bizony át kell élni Jézusnak, hogy elhagyta az Atya. Ez a pokol, ott, ahol nincs Isten jelen. Jézusnak nem csak a kereszthalál szörnyű fájdalmát kellett átélnie, nem csak az egyedüllétet, hogy szinte mindenki elhagyta, mindenki elfordult tőle. A legszörnyűbb, amit át kellett élnie, amit értünk vállalt, hogy bűneink büntetését magára vette. Az Atya haragja volt rajta, az ő ítélete. Ezért mondta, én Istenem, miért hagytál el engem? A szép énekünk azt mondja, magára vette szennyes ruhámat, megbékítette Istent, Atyámat. Ez volt kereszthalálának a célja. Igen, bűneink büntetése rajta van. Én ezt nagyon sokáig nem értettem, hogy most ez mit is jelent, hiszen nem is láttam igazán magamat bűnösnek. De Isten kegyelmében megláttam, hogy úgy, ahogy vagyok, ahogy megszülettem ebbe a világba, ő előtte meg nem állhatok. Istenhez el nem juthatok. Röviden elmondom, milyen érdekes élményben volt részem. Egyszer bibliaolvasás közben egy képet láttam magam előtt, amin keresztül megértettem a kereszttitkát. Láttam a keresztet, a kereszt előtt sötétség és homály volt. De a kereszt mögött gyönyörű, fénylő világosság, mennyei fény ragyogott. A kereszten pedig volt egy nyitott ajtó, és ezen az ajtónál tündöklött a mennyei fény. Akkor értettem meg, hogy amit mi bűnnek látunk és mondunk, azok csak jelei a bűnös állapotnak, amiben vagyunk. Itt homályban élünk, sötétségben keressük Istent és az ő országát. Az is lehet, hogy nem is messze vagyunk az ő országától. De csak a kereszten keresztül juthatunk el Istenhez, az ő országába. Egyedül a kereszten keresztül. Ami számomra itt már elkezdődhet az ő országa. Jézus maga mondja, én vagyok az ajtó, ha valaki én rajtam megy, be megtartatik. Vagy máshol azt mondja, én vagyok az út, az igazság és az élet. Senki nem mehet az Atyához, csak én általam. Egyedül Jézus, az ő kereszt halála az egyetlen út az Atyához. Azon a délután én is letettem Jézus keresztjénnél a bűnös életemet, amikor ezt megértettem. De nem csak a bűnös életemet, a bűneimet, hanem az egész életemet, a múltamat, jelenemet, jövőnemet, elfogadva mindazt, amit értem tett a kereszten. Ezzel átmentem az ő országába,
azóta annak polgára lehetek. Isten válasza másnap a napi igébe az volt: de most megmosattatok, de megszenteltettetek, de megigazítattatok az Úr Jézus nevében, és a mi Istenünk lelke által. Igen, új életet adott nekem. Az ő megváltását megköszönve tudom biztosan, hogy az ő kereszthalálának győzelme az enyém is, rám is érvényes. Ezért biztosan tudhatom, hogy bármi is ér engem. Nem hagy el az én atyám soha. Az ő szeretetétől senki és semmi nem választhat el, még a halál se. Mert Jézust elhagyta az atya a kereszten, hogy engem soha többet el ne hagyjon. Nem vagyok azért jobb vagy tökéletesebb, de Isten kegyelmébe élhetek. Ő segít legyőzni a kísértőt is, ha kérem, akinek már nincs hatalma fölöttem. Pont azért volt Jézus utolsó szava: elvégeztett a küldetését ebbe a világba, megváltott mindannyiunkat. Csak el kell fogadnunk és megköszönnünk, mint egy utalványt, amit kapunk, vagy egy bankcsekket, de be is kell váltani. A legjobb ma beváltani, hogy a miénk legyen, és ránk is érvényes legyen. E fölötti örömet, reménységet, Urunk áldását kívánom mindenkinek szeretettel. Amen. Még szeretettel fölhívom a gyülekezet figyelmét a nagypénteki, passiós énekeinkre, amik olyan szép imádságok. Lehet együtt imádkozni őket. Az új énekes könyvbe a 493. A Krisztus főtezúzott, vagy a 490. Te drága Jézus, mi történt te véled? Vagy a 485. is olyan szép imádság, Jézus világ megváltója. Így kívánok áldott ünnepeket!